De lassan. Nagyon lassan átvált. Jó napot kívánok! Annak a pár nézőnek, aki majd itt lesz. Kiszopatjuk magunkat megint. Egy jó kis horrorjátékkal, de hát ez olyan horrorjáték, amivel a hülye gyerekek szoktak játszani. Pont nekem való. Úgyhogy nem tudom ki mennyire ismeri a játékot. Garden of Banban, csak az első részt, ugye? Sehol nem találtam, aztán marad itt a második. Azt írja, hogy hálózati hiba történt. Próbálkozz újra később. Babon. Mi történt? Itt kiírta. Ezt látom, hogy ki a karma. Szeretem én ezt a Twitch-et. Itt írja az jó oldal. Ott látod? Másodikkal, ha megnyomom, akkor látszik a játék? Szerintem igen. Oké. Szuper. Azzal ne foglalkozz, amit igen nem. Jó van. Most azt kell megnézni, hogy mennyire bírja el a stream a játékot, úgyhogy látjuk. Hát a Streamlabs nem mindig. Ha valaki megijeszt, kiijesztem belőle a szart is. Csak mondom. Eltűntek a gyerekek. Üzemzavar. Oh shit. Jó. Motivum? Kártyá. Ne pucska. Ne várja. Nagyon szaggat megint? Ne várja. Állítunk egy settings. Medium? Legyen az? Vagy a grafika? Legyen medium? Hát igen, minden legyen texture. Medium. Medium. Még lehet Full HD-s. Na. A mosógép, Tamás. Na, akad még mindig? Na, most jó. Most valószínűleg jó. Karma? Látszik valami változás van? Jobb? Na, most így jó. Szuper. Akkor mehetünk. Oké. Door open. Igen, ennek én is láttam az első részét, csak a másodikat nem. Állítsd le! Állítsd le! Pillanat. Anyám. Na. Elnézést, csak technikai malőr, de már itt vagyok. Na. Ilyen nagy ez a helyem. Ó, ez mit? Ó, kártya? Ez mi? Nem, átállítottam, Karma is leellenőrizte, úgyhogy minden. Oké. Ez egy... kell beolvasni, igen. Ó! Hú, bazd meg, de megijedtem. Testing sector.
Azt mondja pedig, hogy nem. Még mindig? Akkor várja, most vegyük le lóvra az egészet. De várj, a shadow az is mediumra. Akkor vegyük le lóvra. Vegyük lóvra az egészet. Hát, ha akkor nem. Na. Ez jó szar így amúgy. Így jó? Mozgassad, hogy állsz, akkor nem látszik. Ja. De most nem lehet tovább menni, vagy milyen rákom van? Ó, faszom. Ez a baj, hogy levettem a textúrát, bazd meg, az most ilyen nagyon szar. Igen. Bazd meg! Várjál. Ez a baj, hogy... Világosságot az feljebb veszem, mert lószart nem látok egyébként ebben a sötét. De most merre kéne mennem, bazd meg? Mert hogy... Baszki van veletek az érzgetésetekkel. Igen. Na, hát... Így még nekem élvezhetetlen egyébként. A grafikát az, ha így visszáll... Full HD-ra vedd már fel a resolution. Mit csinált? 1920-ra resolution. Oké. Igen. És így? Run. Várjál, mert nem hallom, mert Pepe Joe benyomta a ránt. Igen? Rángassad, mert így nem látszik. Hát rángatom, de hát... Na hát most úgy tűnik, hogy jó. Jó, már a grafikát az feljebb vettem, mert lófasz volt ez a... izében, de most nekem erre kéne mennem amúgy. Hát kéne ugranom, de nem tudok átugrani. Persze tudok ide menni. Igen. De hát... Igen. Hát de most mi a fasz? Hova kéne nekem mennem? Help? What? Hát de mi a fasz? Hogy kéne itt tovább menni? Logikai? Hát hova ennél logikában? Ja! Látom! Megvan. Oké. Látom, megvan. Kurva anyád. Igen. Ja, carte. A la carte. Okay. Igen. Nem nyílik ki? Passzátok meg az ijeszgetésetekkel. Jó, és akkor menjünk erre. Szerintem egyenesbe fogja visszarakni, mi? Ja, akkor még egyszer. Menjünk erre. Ja, hogy ezt meg nem lehet bekapni. Home szektor. Igen. Mi? Spider is real. De nagyon barikádozási volt amúgy. Az mi a kurva isten ott lent? Halló? Ez engem meg fog ijeszteni amúgy.
Fejezzétek már be! Most csönd? Hey, you there. I can see you on the cameras. I am so happy to see you. And I need your help with something. Wait, can you even hear me? Hello? Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera. Igen. Hogy kell ezt? Hát de itt vagyok. Jó. Szuper. Oh, thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end. I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since. It needs a light blue key card to open, but I don't have it. I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here. If I recall correctly, only maintenance workers held the light blue key card. Kell egy kék So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there. Aha. Igen. Jó, egyelőre. Nézzük szét. Ez a család. Az szép család. Stovszelin, Jumbózsos, Bambalina, Bamban, Uppila Bird, az egy köcsögmadár, az első részben ő volt. Kapitány Fiddle, Stinger Flynn, Sheriff Todd, és ezt láttam lent. Ez mi? Ennek nincs is neve. Maintenance. Nem jó hozzá ez a kártya. Igen. Itt kék kártya kell ehhez, ez meg piros. Van valami papíros. Ez valami elbaszott kísérlet. Van valami? Igen. Nincsen ezen kazettánk, jó. És itt mi van bent? Ó. Kis villa. Hát torta. Hey. Pityészike. Valami dildószerűség. Ez mi? Ó! Kicseréltük a izét. Jó, és akkor... Itt a drónunk. Igen. Szuper. Kéne nekünk viszont egy... Ide gyere. Gyere ide. Oh, the good old drones. I lost mine a couple weeks ago. Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss and sometimes even comfort. It's good that you have one. It might be useful in our little conundrum. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room. Mi? I'm unsure if it can be of much help, but wave at the cameras if you need my De insight. hát most ezt is hallgatom közben, hogy mit mond, mert nem tudom. What? Mi ez? Drone custom. Tehetünk rá Mikulás sapkát, cowboy kalapot, vagy party sapkát. Legyen party sapkát. Szuper. Gyere már ide. Figyelj. Na, most mi bajod van? Miért nem jössz? Mi baj van? Miért nem működik? Valami nem jó.
De valamiért nem jön ide, miért nem jön ide? Le van merülve ez a szar, vagy mi történt? RGB... Ó, legyen rózsaszín. Na, kéne menni, öcsi. Csak tudnám hova. És nem jön ide, bazd meg, nem tudom miért. Ez micsoda. Mert milyen kártya van nálunk? Most piros vagy rózsaszín? Ezt nem tudjuk kinyitni. Nem. Ez sem, mert a kék kártya ugye kell. Itt valamit nem néztünk meg. Érdekes. Ez a buzi zöld eltűnt. Más itt nincs. Nem tudom, mit tudnék csinálni most jelenleg. Az a baj, hogy ezt mutatja, de hát ebben mit? Nem tudok vele mit csinálni. Működik! Valamit csináltam. Oh. Nyomtam egy gombot? Igen? Itt most vannak ilyen világítós fasz. Mi? What? Most ez mi? Mit csináljuk ezzel? Ja, most akkor ki kell... Mi ez? Ez jó volt. Igen. Ez se jó. Egy. Nem. Egy. Nem. Egy. Ez se. Na így próbáljuk az összeset, rohadjon meg. Egy. Nem. Egy. Nem. De melyiket nyomjam még meg hozzá, bassza meg. Egy. Kettő, igen. Miért a harmadik? Nem. Előről faszom. Ezt végig fogjuk így nyomni, mi a fasz? Jó, oké. Kettő. Három. Nem. Oké, egy. Kettő. Három. Nem. Faszomat. Kettő. Három. Igen, az se volt jó. Az se volt jó. Nem. Istenem, ekkora izét, bazd meg. Kettő. Három. Négy. Várjál, akkor ez a egy rózsaszín, kettő. Ott fent a másik kék, innen a második kék az lentről ez, akkor egy, kettő, három, négy. Kell egy rózsaszín? Nem. Várjál. Egy. Kettő. Három.
ez nem volt jó, akkor legyen ez 5, nem. Nem ez. 2, 3, 4, ez se volt jó, igen, akkor ez se az, mi a fasz. Akkor ennek kéne lenni? 1, 2, 3, 4, 5, igen. Itt minden zöldben van, nem van itt. Okay, I know this is a really bad idea, but Ah, I'm already here, so 1, here we fucking go. 2, Right. Extra noses pounces on you. Ooh, Ha, you're kis so mále. warm. Couldn't help but notice your Mi both kell from baszni? Nem értelek hallod. hallod. Like you told them or till they hee. Unzips your baggie is Kapcsold már ki! Nem értesz rajta! Get to stuff me, see me like my little baby tail for your bulgy wulgy. Kisses and lickies your neck. I hope daddy likey nuzzles and wuzzles your chest. I've been getting thirsty. Hey, I got a little itch. You think you can help me? Only 7 inches long. Ooh, please adopt me. Paws on your butt as I lick my lips. Ooh, punish me, please. Gotta hit him with this furry shit. He don't see it coming. Komolyan mondom, hogy én játszok be, azok direkt bele kell trollkodni, bazd meg. Nem értem. Jó, akkor rózsaszínek azok nem voltak jók. Akkor ez. Jó, és akkor még van 1, 2. Az lesz az. Másik. Jó, akkor újra. Igen. Várjál, nem. Ez. Igen. Ez. Ez és ez. Kész. Oké. Mi változott? Ó, kinyílt a kis ajtó. Itt egy zöld kártya. Sweet. Now you can go down to the maintenance room. Remember, you're looking for a light blue key card. Good luck and thank you. De hát ez zöld, basz. Mi? It's okay to have no friends and be miserable like me. Sheriff, three others of you fooled you. Chica? I may be so anyone. Oh. Mi a fasz ez? Mi ez? Erre nem tudunk menni. De miért nem? Hát... Igen. Hát erre sem tudok menni. De miért nem? Igen. Tehát... Igen. Jó. Igen. Igen. Nem jó, másik oldal. Nem, erre kell. Igen. Igen. Jó. Nem tudjuk a fényerőt ennél jobban felvenni, mert hogy amúgy kurva Isten, hogy nem látok.
Most már működik. Minden jó. Ez mi? Itt van egy kazett. Ez meg valami izé. Nem tudjuk ide teleportálni valahogy a izénket? Igen. Sárgát kell összetörni. Igen. Megvan. Igen. Gyere ide. Na. Gyere ide, bazd meg. Ja, megvan. Oké. Nem oda? Hülye. Ide. Ide gyere. Vagy ne? Öj! Neki ment a drón. Ide. Ide gyere. Jó. Várj, hol áll most? Hát kurvára nem ott, ahol én szeretném. Ide gyere. Igen. Jó, hol áll? Még mindig nem ott, ahol kéne. Gyere följebb oda. Nem bír. Van egy sapka rajtadik. Így pikulás sapka van. Mi az, hogy nem bír? Hát... Ez hogy kéne? Gyere ide akkor. De Dick mindennek neki megy. Akkor a szar. Na. Gyere oda. Ide. Meg tudod nyomni. Egy. Igen. Kettő. Hát, ha. De... Az anyámot. Ide gyere. De nem bír tovább menni ettől a szartól le. Oda. Menj oda. Ez az. Oké. Most anyom meg. Szuper. Igen. Na. Ez itt mi? Bú. De akkor mit csináljak vele? Ó, ott egy kék kártya. Oké. És most? Bazd meg! Ne! Az, hogy geci sötét van, és nem látok, nem tudom, hogy kell kiszaladni. Oké. És most újra kell kezdenem? Persze. De nem látok, basszátok meg! Azt akarom, hogy megnézem, hogy mi a fasz. Hát nem igaz, hogy nem bírok elmenni egyik oldalra se. Lehet, hogy most szar lesz stream, de legalább látok. Kicsit lehet, hogy most akadni fog, mert felvettem a világítást ezerrel. Na majd most. Ezzel most már túljutok a faszom, most már látom merre megyek, bazd meg. Oké. Igen. Oké. Igen.
Igen. Nem? Erre. A másik irányba! Vazd meg! Pont láttam azt a szart. Meg akartam fordulni. Nem baj, ez most már így jó lesz. Ez most már így jó lesz, most már tudom, látom. Oké. Most már jó lesz, chill van, most már minden jó. Csinálok egy próbát azért. Átmegyek itt, azt mondja. Hogy van ez? Azt mondja. Ja, itt a... Ja, már értem. Akkor a rózsaszín az a másik irányba, tehát balra megy, a kék meg jobbra, tehát bal, jobb, bal, bal, jobb, jobb, nem, bal, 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 másik irány, bal, igen, erre, oké, rendben. Be vagyok szarva, geci, de kegyetlen. Most már így marad. Majd leveszem a fényerőt később. Azon átjutottam, mert nem látok lófasz se. Geci. Na majd most. Ennél nagyobb sprint nincs amúgy. Épp a szarba. Gyerünk. Ez az. Az meg. Oh. Oh. Basszátok meg. Oh. Oké. Bazd meg. Ezen túljutni, geci. Megvan a kék kártya. Mi ez? Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there. And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard. Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery. Mi a fasz? Leütöttünk itt ez a piros kis szar. Hepci. Na. Hol vagyunk? Jó, hogy már lettünk temetve, majdnem jó van. Hol vagyunk? Keresünk egy kártyát. De. Mi a... Na. Nem? De miért mész bele? Milyen vagy? Na most.
Bezzeg az üvegbe pont nem ér bele amúgy, Rili. Itt is vannak ilyen bogyós gombok. Gyere ide. Ide fel. Oké, és most arra, bár neki menjél. Arra. Ide. Oké, valami kinyílt. Hogy? Ez mi? Igen. Persze, hogy neki mentél, hát. Isten áldjon meg. Na, menjél bele. Hogy? Na, most mi van? Igen? Menj oda. Most mi van? Hm? Hm. Ja! Ja, látom! Oké. Szuper! Akkor most ezt is nyom meg. Légy szíves. Oké. Jó. Akkor ez. Most megnyomjuk. Igen. Most mi történt? Valami mozog, hallom. Ó! Már látom? Vigyél le. Nyam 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 nyam. Szeretjük a liftet. Oh. Rendes izé. Cuki háj, baszki. Na. Ez mi? Ez mi a jó Isten? Ez egy ágyú, meg ez a kis zöld bizbasz. Ez mi történt itt? Mi van itt? What? Mi történt itt? Igen? Itt mi van? Ez egy injekciós tű. Mit ennek kell beadni? Oké. Beadtam. És fel fog kelni? Ó! Abból a kis lötyiből ezek alakulnak ki. Igen. És most? Ja. Ez itt mi? Itt van valami kar. Megpróbáljuk ide bevezetni. Nem tudom, hol van. Előbb sikerült ide bevezetni. De hogy?
Ide lehet valahogy teleportálni. Ezt is ki tudom nyitni. Itt is mi van? Ó. Azt is kiesett a szeme. Szegény. Van egy ágy. Ez mi? Gifánium. Aha. Értem. Kemény, mint egy gyerek. Bobby, vagy Bobby, nem tudom, ez egy kis kullancs, vagy tetű, elefánt, meg egy hal. Tök logikus. Oké, és itt mi van? Ó. Ez műtőasztal, neki is be kell adni. Jó. De akkor ezeknek is be kell. Ennek is. Ennek a picsájába, ide. Úgy. De mi a jó Isten vagy? Do not cross, it will trick you. Oké, békén hagylak. Ja, és ja, akkor az utolsó szörny, akinek be kéne adnom. De miért nőtt ilyen nagyra? Most fogsz bántani engem? Aha, el se tört. Kicsit. Tehát én is téged. Újra kell szúrni mindenkit. Ha én benyomom oda. Nem, akkor újra. Igen. Akkor megyünk. Akkor újra kell szúrni mindenkit. Mert hogy ugye itt volt, hogy hogy mindenki mással, akit beoltottak, nincsen semmi baj, kivéve ez, az geci nagyra nőtt. Oké. Kettő. Három. Csájába belenyomom ide megint. Igen. Igen. Oké. És akkor ő van itt, aki... Nem bírok átmenni vele meg. Miért nem? Ez olyan hangokat lett, mint egy gyomra, mint réjes. Hát körülbelül. Nem bírom odavinni a drónt. Valamiért nem engedi. Ha menj oda, te így. Persze, hogy neki mész a falnak, rohadjál meg. Oh! Jaj, bocsánat! Bazd meg, bele kellett a drónt nyomni a szemébe.
Nem, tényleg piros, vagy nem piros, hanem rózsaszín itt két oldalt így le csíkba. Csórot most bántottuk, hát. Ez így nagyon szar. Most azért kell végig oltani mindenkit, hogy utána szembevágjuk ezt az utolsót, geci beszarok. Bruh. Bruh. Na. Akkor most már rájöttünk, hogy hogy kell. Akkor most nyomjuk. Oké. Jó. Ekkor mehet egy. Beszúrva. De ott van valami amúgy, ami milyen... Hát mi van bent? De nem tud bejönni a drón. Mindjárt megpróbálom majd mindjárt beokoskodni. Gyere ide. Gyere. Gyere, gyere. Gyere. Gyere, baszkikám. Azaz. Gyere. Gyere. Mi van? Megint neki mentél falnak, hát. Gyere már ide, hát. Ide gyere. Hát, hogy gyere, neki megy az... Oké. Gyere. Ide. Így jó lesz. Még is arrébb, még egy picit. Azaz. És gyere be. Ide. Azaz, bent van. Gyere. Gyere. Gyere, gyere. Oké. És most ide bele. What? Ja, hogy ez nem üveg? Ó, bazd meg. Na mindegy. Azt hittem az. Mindegy, akkor földjük a többinek. Ezt is? Oké. És akkor még ennek, és akkor ott van az a nagy böhöm, nagy szar, majd most annak kell. Faszomat. De a faszomat, hát ha elveszi onnan a kezét, akkor át kéne jutnom, nem? Azért emeli fel a kezét. Fú. Már előre kinyitom ezeket a szarokat most már. Be tudjak adni, mint csomó szírszart. Na. Még egyszer egy. De ez a baj, hogyha meg úgy próbálok be nyúlni, akkor meg nem fog sikerülni. Hát ha most elkapna a kártyába, be se tudnék menni. Nem? Hát nem. Gyere, kibaszom a szemet, te rohadt kutya. Gyere. De... Most valaki mondja már meg, hogy ez hogy a rákba kell. Már felbaszom magam.
most oda megyek, és megnézem, hogy kártyával ki lehet nyitni. Szóval nem. Akkor. Mit csináljuk? Tehát. Van itt ez a rohadt kis buzi. Most annyit csinálok, hogy... megbaszom az anyját. Ezt kinyissuk. Ezt is. Meg ezt is. Ez így stim. Sorry. Ennek is. Várj. Ennek is. Ki tudtam nyitni az ajtót, hülye. Oké. Tehát ott ki tudtam nyitni ezt a szart. Ezt is beoltom. Ezt is beoltom. Ezt is beoltom. Ezt is, és akkor itt maradt ez a nagy szar. Na. Hát ha most kinyitottuk az ajtót. Van itt a drón. Most belebasszuk a szemébe. Így. És nem! És nem! Hogy? Hogy lehetne innen elpusztítani ezt a szarjankót? Ebben meg beszarok amúgy. Szétverem a drónnal, geci. Kurva Isten. Így. Nem. Ideig törli a szemét, mert belebaszom a drónt. És megint. Át kéne jutni, de hogy? Jó, a drónt azt átvittem. Az marad, az most ott marad. Most csináljuk így. És mindenhol. Ja. Oké. Szépen. Módjával. Így né. Az a baj, hogy most oké, ki van nyitva. Oké. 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 Ezzel nem lehet valamit kezdeni? Van valami. Ennek a szélét. Bazd meg! Na mindegy. Valaki nézzen már egy videót erről, bazd meg, hogy a faszomba kéne átjutni? Hát így szopok már mióta? Hát bele kell baszni a szemébe ezt a szart, oda kap, és akkor át kéne jutnom, nem? Hát
ez kéne pedig. Megőrülök amúgy. Nem lehet erre felugrani? Vagy valami? Nem. Nem. Ez meg kártya kell. Ehhez nem tudok adni. Aha, ez valami kell. De micsoda? Valami likvid. Oké. Igen. Igen. Tehát honnan szerezek én ilyen likvidet? Most abból a nagy bazi nagy szörnyből amúgy. Oda kéne menni. Babun, hallasz a streamen? Fordítsd már le nekem ezt. Do not cross, it will trick you. De akkor hogy kéne nekem átjutnom itt? Mert ötletem nincs. Hogy kéne. Lopakodni nem lehet, de hiába az a baj, mert itt nem tudok átjutni. Lát. Figyel. Oh, nem tudom, hogy kéne. Baszköszem itt. Mert átmenni meg nem tudok. Mert elkap. Nincs ötletem. Fogalmam nincs. És nézd meg, nem bírom kikerülni, bazd meg. Nem, fogja és elkap. És nem megy. Egyszerűen nem tudom. Egyszerűen nem bírom, bazd meg. Mutasd már, mi van? Itt van ez a fos. Mi? Nem tudok tovább menni, mert ez a szar itt van. Ez az 5. vagy 6. amelyiket beoldották, azt ilyen geci nagyra Ez nőtt. egy pénisz? Az meg a szeme? Az a szeme. A lényeg az, hogy a drónnal neki kéne mennem a szemének. Várjál. És megvakul. Figyelj. Na. Fogja. Úgy. Neki megy. Elveszi a kezét, és azt kéne csinálni, hogy átmegyek. De nem, mert elkap. Nincs ötletem, hogy kéne. Nincs, úgyhogy nem tudom. Beoltottam mindenkit, a kártyával kinyitottam mindent. Hát mi? Rózsaszín a hajad egyébként. Mondtam, hogy rózsaszín. Egy videót kéne róla nézni, hogy aki végigjátszást csinált, az hogy csinálta? Mert nem lehet jobban belebaszolni? Ne. Várjál, csak mutasd meg, hogy mi történik, hogy belebaszolik a szemébe és vársz. Hát akkor visszarakja a kis kezét.
Várjál. Várjál. Mi nem lehet valami nagyobb dolgot? Hát itt van egy ágyú, de az nem működik. Gondolom már próbálták ezek a kis görcsök elindítani, de nem sikerült. Valamit, hogy a drónnal nem lehet valami mérget, vagy valamit fel. Nem. Mutasd meg, ne csinálj semmit, csak belebasz. Fogja össze mit. Igen. Mert fáj neki. És hogyha most elindulsz, akkor Akkor megbasz, igen. Basszol vele még egyet. Várjál csak. Meg azt nem tudom megoldani, hogy az injekciót azt rárakom a drónra. Pont ezt mondom, nem lehet. Várjál, akkor mondjál. Várjál. Előbb kinyissuk a ajtókat. Idővel. Jó. Mert hogy itt vannak, ez az a ki meg van baszódva. Ez mind tökéletes állapotban van. Egy. Itt van egy. Ott ki tudom nyitni az ajtót. Ennyi szerencsém van. Mert azzal nem kell foglalkozni. Elmegyek, bevoltam a többit. Ezt. Ennek a picsájába ilyen. Ennek is ilyen. És mit csinál? Ellenanyag vagy milyen jó Isten, ezek gyerekek voltak. Így. És akkor itt van a drón. És nem bírom rárakni, ez van. És nem tudod mondjuk a szemébe rányomni, és úgy beleütni az életbe? Várjál. Mire nyomtad a szulit? Hát beléjük, de hát... Várjál. És be lehet neki adni, bazd meg! Mi a fasz? Na, de hát akkor várjál. Oké. Szívesen, máshogy. Oké. Így már jó, így már értem. Akkor ennek össze kéne mennie, ugye? Vagy valami ilyesminek. De legalábbis várj. Oké. Most már lassan már megvan. Most már lassan. Steam. Megy a Steam. Most már lassan, oké van. Oké. Kinyissuk. Most már lassan jó lesz, mert tudunk haladni. Itt is kinyissuk. Itt is kinyissuk. Igen. Szurenko. Oké. Ebbe is. Oké. Oké, és akkor majd most lássuk. Na, gyere vissza, hol vagy? Jó, és akkor... Jó, és akkor ide bele. Ez. Oké, beadtam neki. Igen. És most? És most mi van? Beadtam neki. Akkor... Igen. Nem merek átmenni. Ez a baj. Megint megbaszhatjuk. Itt nem tudunk akkor? Ah! Igen. Ez egy tűzjáték. Ezt kéne beleraknom a izébe? Ágyúba? Persze. Igen. Oké. Win! Szuper! Oké, kezd babún.
És most mehetünk, vigyük a rózsaszín kártyát, nyissuk ki ezt a post. Most már megnézzük, hogy... Ez micsoda. Rejlik a rózsaszín ajtó mögött. Na lássuk. Az igen. Visszajutottunk a izére. Ahonnan indultunk. What? Mi az anyám? Az micsoda? Mi a jószág ez, basszus? Oké. Jó. Madár. Nagyon jó. Bed. Gyere neki. Egy. Igen. Igen. Anyádat. Na. Oké. Neki. Hogy. Igen. És akkor ez a kövi. Szuper. Elméletileg most már jónak kéne valaminek lenni. Igen. Most mi van? Valami bekapcsoló. Ja, ez! Értem. Aha. Ez mi? Nincs kulcs. Igen. Mi ez? Hogy élt túl az óriás csiga támadást? Ha középen van a szeme és téged néz, állj meg. Ha szétnéz, kettő fele, akkor indulj el. Értem. Igen. Ebből ezt kéne megnyomni. Igen. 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 Itt mi van itt? Quick, in here! Bazd meg! Mi a fasz? Oh.
want you all to welcome our newest student. You're late to class. I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I'll rip you to pieces. You're a new and unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle. Now sit so we can begin. Sit. Okay. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited! Before we start, let's revise some of the basics. What is 687412 Me? 612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. Frog. Wrong! Mi? Tehát én most megnyomtam a számológépet, és annyit mondott, hogy béka. Értem. Now sit so we can begin. Sit. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited! Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. 78560635524. Correct! Oh. You kids are really paying attention today. Next question, and one that I wrote myself. What is 2 plus 2? 78560635524. Wrong! Már értem akkor. Tehát ha kurva okosat kell mondani, akkor az egyik számológép, ha kurva hülyét, akkor az a másik. Ha valami értelmes fasságot akarunk mondani, akkor az a harmadik, a negyedik meg a sík hülye. Tehát, oké. Jó kis játék. Now sit so we can begin. Oké, jöjjünk le. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited! Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. Ez a 78560. really smart kid, ez a kurva okos, igen? Correct! You kids are really paying attention today. Next question, and one that I wrote myself. What is 2 plus 2? Smart. Négy. Correct! Igen. Wow, I thought everyone would get it wrong. Alright, last question before your lunch break. What is misery plus disappointment? My life. Correct! Igen. Unfortunately, that's all the time we have for math for the day. Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back. Oké.
történt, az mi? Igen. What? Igen. Nem is tudok visszamenni, mi a szar. Tehát ezeket én összegyűjtöttem, igen. Nekem ezek a kis kaják, azt mondja, please save our friend, he's getting bullied over here. Igen. Arra kell valami pénzt rakni. De hát ezek meg addig nem adják ide. Ó. Drágó. Igen. Oké. Azt ide adja a pénzt. Oké. Pénz meg ott van. Haver itt van. És itt is van. Ó! És itt a szemüveg. Igen. Attention everyone, this announcement concludes your lunch break. Please return to your classes. Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student, believed to be accompanied by a drone. If you catch them, call Principal Banban's office immediately. Hey, you didn't see the person they're talking about, did you? Oh, what am I saying? You're one of the cool kids. Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them. Take a seat with the cool kids, where you belong. Király, akkor leülünk. Hát. Okay, kids, the next lesson is science. Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson. But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks. Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules. Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun? I'm so funny! Wrong! Ez nem jó. Take a seat with the cool kids, where you belong. Még egyszer megpróbáljuk, aztán én lépek, mert Okay, kids, the next pihenni lesson akarok is én. science. Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson. But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks. Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules. Back to the review. Let's start with something easy. How hot is the sun? Nothing's as hot as me. I'll allow it, but only because it made me laugh and because you're a cool kid. I can tell by your very cool glasses. Next question. How many hearts does an octopus have? Stingerflint. Correct! That's half right, since Stingerflint is close to an octopus. He's a jellyfish. But I'll allow it, since you're a cool kid. Normal octopuses
foxes have 3 hearts. We humans have 1. And Stingerflynn has... I'm not sure actually, but let's move on. Next question. We have 5 senses. Sight, smell, taste, touch, and... Correct! Oh, you just made me use my 5th sense. Close enough. I'll allow it. Unfortunately, that's all the time we have for science for today. Go on to your second break, and then we'll start the next lesson when it's over. Aha. Igen. Na, mi van? Van még? Okay. Ez mi ez anyám? Ez egy bowling. Golyó, és egy tekebábú. Attention everyone, this announcement concludes your second break. Please return to your classes. Oh wow! 3 new kids in one day? 1 unpopular kid? Yuck. 1 cool kid and 1 mean kid. Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin. Okay kids, the next lesson is health and kindness. Just like we did for math and science, it will only be a review lesson. Let's start with some common knowledge to freshen your stupid brains. Can anyone here give me an example of an unkind person? School sucks. Wrong! Aha, na jó van. Szerintem elég volt. Ebből. Jaj. Welcome! Jó van, Sit on the table to your welcome. left where you belong so we can begin. Na, nem lehet kilépni. Mi az anyám? Na. Oké. Akkor. Megkezdett már mutogatni, bazd meg, hogy üljél már a picsádra amúgy. Rohadt kis köcsög. Nem baj. Oh, legközelebb. Majd írjátok meg babúnak, mi legyen a kövő, amit nyomjunk. Csak ne az Outlast, jó? Léci. Kösz. Minden más jöhet. Run. Hát, ja. Kösz. Nagyon retro csónak. Estére még majd jön egy nagyon faszak is játék. Ami szintén gyermekkorom meghatározója volt, de majd a nagyfőnök este ezt bemutatja. Körítve piros szőnyegem. Na. Jó éjszakát, jó véget, aztán. Szép délután, szép reggel, szép éjszakát.